Üdvözlünk mindenkit a 180 fok a Kultúra ellenpontjai című könyves podcastben. Rögtön hadd kezdjem a szolgálati közleménnyel. Ebből egyébként mindig van egy podcast szakmai vita, hogy az elején kell elmondani, vagy végén. Szerintem az elején, mert nem biztos, sajnos nem biztos, hogy mindenki végighallgatja. No tehát a 180 fok a Kultúra ellenpontjai megtalálható a YouTube-on, a Spotify-on, és az anyavállalatunk oldalán is, az pedig a Könyvkultúra magazin, ott van egy rovat, a Bibliopod. Hasonlóan a YouTube-hoz, a Spotify-hoz, a Könyvkultúra magazin oldalán is visszahallgatható ennek a könyves podcastnek az előző adás sora, a több adás, most már közel 20 adásnál járunk. Bemutatom mostani beszélgető partneremet, Nelhibel Gábor, hangszergyűjtő, a mikrofon inneni oldalán pedig Pöltl Ox Zoltán, újságíró. Hát kérem szépen, Stanislav Lem Kiberiáda című könyvét szúrtuk ki Gáborral, akivel régebb óta ismerjük egymást, és kezdjük azzal, ezt már piszkáltalak ezzel a hülyeségemmel, hogy ejtjük azt a szót, ami úgy van írva, hogy sci-fi, tudományos fantasztikus, ez a műfaj, ugye mondják sci-finek, sci-finek, sci-fi-nak, sci-fi-nak, már a csuda tudja, nem tudom, mennyire vagy angolos. Igen. Igen, gyakorlatilag értem az angol. Jó hülye felvetés, de is, de hát ebből következőleg akkor hadd válaszoljak rá, hogy tulajdonképpen science fiction az angol névnek a rövidítése. Az angolok olyanok, hogy torzítanak, szeretnek mindent összevonni, mindent betűrökre, onogramokat csinálnak belőle, és akkor ebből következik az, hogy másképp ejtik ők a hangokat, mint hogy mi azt beszéljük. Tehát ők az I betűre azt mondják, hogy I, a V betűre, a W azt mondják, hogy U. Tehát egészen más hangzás hallatszik az angolban, tehát az angol kiejtéssel a sci-fi, amit magyarul sci-finek hívunk, pedig nincsen C az angolban, az a sci-fi. De ugyanígy van, nem kell messze menni, a wifi is például. Ugye teljesen megszokott, hogy bekapcsolom a wifi-t, az angolban az wifi. Szóval... Ugye ez a wirelessből jön ki. Igen. Ez azért érdekes, mert ugye maga a sci-fi, vagy tudományos fantasztikus mű, én egyébként mindenki szoktam ejteni, sci-finek, ugye ez se jó kiejtés, egyik haverom az sci-fi, jó, de hogy ez a műfaja, a sci-fi, a sci-fi a magyar területen nem lett akkora nagy bombaszt, ugye a Nemerétől kezdve most azt hiszem a Zsoldos Péter az, aki letette a névjegyét, persze azóta születtek új magyarok, de most egy olyan klasszikussal, és annak egy klasszikus, ha jól emlékszem, 67-es regény, vagyis egy történet füzérével foglalkozunk, ami ugye megrengette úgy a világot, pedig a lengyel és a magyar ilyen szempontból azért az azonos szinten van, talán mondhatjuk, a világra való hatását tekintve. És azt írja, megnéztem a Wikipédián, hogy Stanislav Lem volt az a nem angol nyelvű író, rengeteg külföldi nemzetközi rangos kitüntetés tulajdonosa, aki éllovasa a nem angol nyelvű tudományos fantasztikus irodalomnak. Te miért választottad ezt? Ugye kérdeztem, hogy milyen könyvről beszéljünk, neked mekkora kedvenced a Lem? Nekem teljesen más a hozzáállásom, ott kezdődik. Ugye 1972 érettségi környékén akkor faltam a könyveket, akkor még olvastam. Szerettem olvasni, most már sajnos kevesebbet olvasok, akkor regényeket is olvastam, és az Európa Kiadónak a könyveit olvastam, akkor nyilván nagy könyveket olvastam, és tulajdonképpen a Stanislav Lemnek a Kiberiádája egész egyszerűen belém égett. Tehát én nem vagyok egy sci-fi rajongó, vagy sci-fi, vagy hogy mondjam, rajongó. Kellett ezt az elején bemondanom, most innentől kezdve végezed. De ez a könyv, ez nem sci-fi. No. Tehát ez nagyon nem sci-fi, ez egy sci-fi költözésbe öltöztetett tulajdonképpen egy emberi sorsokról szóló, vagy legalábbis elképzelésekről szóló világítás nagyon-nagyon mély filozófiai mű. Filozófiai mű, mert egészen mély értelmet tárgyalja az emberi sorsokat, az emberi dolgokat és a gondolatokat, a világnézetet. Ez belerak egy ilyen technikai megoldásokba, robotokba, meg különböző dolgokba, és kiszélesíti a dolgokat. Tehát ő gyakorlatilag a gondolkodásában olyan, mint Pója, aki azt mondja, hogy az emberi gondolkodás alapja egyrészt a nagyságrend, másrészt a nagyítás, harmadrészt a kicsinyítés. Tehát bizonyos dolgokat megfog az ember, ugye az emberi elme az véges, és egész nagy mértékben felnagyítja, akkor valójában teljesen más világot látunk, mint ami
amit gondolunk. Van-e benne profétikusság? Sokszor ráfogják ezekre az írókra, akik a tudomány és a fantáziát összerakják, és lesz belőle ez a műfaj, hogy sokszor profétikus előrejelzéseik vannak, akár Huxley-t vesszük, vagy itt, és most összeírtam, mert a nagy kedvenceket, Arthur C. Clarke, Verne Gyula, hát a Verne egyértelmű, illetve a Frank Herbert is idejön talán. Van-e benne profétikusság? Van. Csak az. Mennyiben? Csak az van. A technikában? Nem a technikában, pedig... a világnézetében van profétikusság. Tehát technikában nem. Technikában csavarokat, vasakat, rozsdát ír le, gyönyörű stílusba. Itt kell megemlítenem, hogy Murányi Beatrix, ha jól tudom, Murányi Beatrix fordította, aki szerintem a világ legcsodásabb fordítását csinálta. Nem is tudok 70-es évek elején. 70-es évek elején nem is tudok hozzá hasonló fordítást, ami annyi szójátékkal, annyi gegellene megtudni, a mondatonként, hogy az ember csak olvassa, és vagy elképed teljesen, vagy röhög rajta, de valami teljes mély hatást gyakorol az ember, annélkül, hogy a történetet magát ismerné. Kicsit olyan, én így beleolvastam, átolvastam, ugye itt a műsornak a tematikája az, hogy nekem ne kelljen olvasni, mert döglusta vagyok, viszont beszélgetni nagyon szeretek. Persze elolvasok könyveket, de éppen azt, amiről szó van, azt nem mindig van, hogy persze elolvasom. Ezt éppen nem. De úgy átnéztem, hogy kicsit ilyen minden olyan meseszerű. Egyszer volt, hol nem volt. Így kezdődik jó néhány történet benne. Saját maga nem fogalmazza meg, hogy tulajdonképpen ő szösszeneteket írt, ha tetszik novellákat írt, maga a könyv ugye 2 részből áll, egyik ilyen kis szösszenetek különálló szösszettek egymás mellett, a másik pedig egy keretrendszerbe fogott utazás a világba, és felkeresve az emberi problémákat, az emberi mélységeket, az érzelmeket és a világ meglátását. Tehát ilyen szempontból valójában csak szösszenetekről van szó, nem mesék. A mesékben annyiban különböző, hogy általában a klasszikus értelemben mesék, azok ugye egy történetet tartalmaznak, és a végén pedig a jó elnyeri a jutalmát, és tulajdonképpen a tanulságot levonja, és mindig jó tanulság a vége, egy katarzis érzést generál. Nem, néha olyan mélyen lehúzza az embert, hogy elgondolkozik rajta, után csak órákig gondolkozik, hogy tulajdonképpen mi történt. Nem. A szellemessége zseniális. Ironizál, vagy pedig? Ironizál, nagy mértékben ironizál, de hozzá kell tenni, olyan lágy az ironizáció, hogy azt tulajdonképpen nagyon-nagyon át kell gondolni, hogy miről is van szó. Azért is mondtam, igen, mikor mondtad, hogy legyen ez, mert egyértelmű, hogy ezek örökművek, ezeknek az érvényessége az nem múlik el. Ahogy a Vernése, az Arthur C. Clarke, vagy sorolhatnánk a többit, Huxley főleg. A Huxley már ez egy kösze, hogy a szép új világ. Hát igen. Állandóan, most ugye, ahogy megyünk előre a technikába, mindig ez jön, hogy hát már mikor ültetik be a bőrünk alá csippet. Már beültet, van, aki bevállalta. Ugye nemrég volt a hír, pár hete. Az életrajzából egy picit mazsolázzunk, de csak annyira meggondolom, nem tudjuk fejből. Én azért kiírtam, hogy a faterja miatt, aki Fülor G.G. szólt, faterja, hát ezt jól mondtam, Fülor G.G. szólt, ő is elindult az orvosi pályán, aztán ilyen kutató lett, nem fejezte be az orvosit, akkor ugye a világháborúról beszélünk, 21-ben született, akkor ellenállóként, tehát harcosként is megjelenhet előttünk, tehát tudós, kutató, géppisztolyos figura, és aztán íróként teljesedik ki egyértelműen, és az első regény, az nem is tudom mikor jelenik meg, 60-as évek, nem már hamarabb valószínűleg, hogy ennek kapcsán van-e valami olyan adalék tőled, hogy elég sokrétű az élet, tehát mindig egyfele tendált. Sajnos nem ismerem ennek az élettörténetét, én csak a műveit ismerem. Pontosabban a Kibériáda az teljesen belemaradt, és hát nyilván nagy művek a Solaris, tehát ők elvonatkozik egy ilyen science fiction irodalom felé, abban a köntösben van, de valójában nagyon mély pszichológiai és nagyon mély, hogy is mondjam, metafizikai műveket alkot, ami ilyen szempontból, filozófia szempontjából szerintem nagyon hasonló a másik 2 kedvenc könyvemhez. Egyik ugye a Szent Ágostonnak a vallomások, másik pedig Marcus Aurelius. Tehát én ebbe a színbe sorolnám be lent. Ez a filozófiai vonal, ugye? A filozófiai vonal, tehát a körítés az nagyon szép, szellemes, de valójában igazán mély filozófiai vonal, ugye az emberi gondolkodásról, a végtesről, a végtelenről, az emberi gondolkodásnak a bölcsességről, megfogalmazza, mi a bölcsesség, hogy működik a bölcsesség, tehát nagyon-nagyon elvonatkozik a valóságtól. A könyvben már említetted, hogy ilyen rozsdás vasdarabokként jelennek meg a technikai elemek,
ez gondolom valamiféle metaforra is akár, mert azért biztos tehát nem mindenhol a technikának a folytonos elaggottsága jelenik meg, hiszen ahogy megjelenik, és itt órunk előtt van az asztalon most mobiltelefon, tudjuk, hogy okostelefon, ez pár év múlva már ki tudja, milyen kacattá válik, hiszen megjelenik egy új dolog. Ő esetleg ezt jelezte. De ebből azt akartam kihozni, és mindjárt eszembe jut, hogy mit akartam kihozni, hogy neki milyen technikai előrejelzései láthatók esetleg ezekben a történetekben. Utal-e, mert azt mondtad, hogy alapvetően filozófiai, de valamilyen szinten megjeleníti a technikai dolgot, ahogy ebbe a műfajba ez kötelező. Igen, megjeleníti. Előrejelez valamit ezekből? Tulajdonképpen nem. Nem jelez elő, nem sci-fi író. Na, továbbra is. Nem sci-fi író. Ezért ellenpontjai a kultúrának. Ő tulajdonképpen gyakorlatilag technikai köntös van, tehát vannak vasdarabok, vannak aranyak, és az emberi tulajdonságokat, ezek összerakott dolgokból mindig létrehoznak valamit, egy újabb gépet, a gépeknek a gépét, és még tovább is csak gépeket hoznak. Ez a Terminátor sztori, egész világon csak gépek vannak, de a gépek viszont fel vannak ruházott teljes mértékben emberi tulajdonságokkal, ami nem igaz. Tehát valóságban nem úgy van. De ez is egy örök szituáció, hogy a gép mikor jut el arra a szintre, most utalok a 2001 Eurodisszára, Arthur C. Clarke, hogy a gép ugye nem érez, de kiszámítja, hogy az ember a legnagyobb hibafaktor, ezért ki kell iktatni, stb. Már gyűlölettel van az ember iránt. A Terminátor filmekben pedig hát szintén erről van szó, aztán már most nem is tudom, ugye a Spielbergnek van a mesterséges értelem, tulajdonképpen a Pinocchio történetet dolgozza fel, igen. Hát ott már gyakorlatilag bőgni kell, mikor a kisfiút, azaz a kacat robotot, ami elromlik, azt ki kell tenni az őserdő közepén, mert ha nem, akkor be kell szolgáltatni, és bezúzzák, és már ők érzelmileg kötődnek, és a kisfiú elkezd kiabálni az anyukája, hát a nevelő szülőjéhez, hogy édesanyám vagy anyukám, ne hagyj itt, tehát az annyira megható, és ott már megnyilvánul ez. Igen. Lem ebben a regényében tulajdonképpen két kitűnő, kiváló, sőt mindenek felett álló mérnökről szól. Egyik a Trulli mérnök, másik pedig a Klapacinus mérnök, akik mindketten gépeket alkotnak. Gépeket, és igény szerint alkotják a gépeket. Én közben belepuskáztam a könyvben, és itt ugye a tartalomjegyzéknél látni azt, amit mondasz, tehát a főhősök különböző kalandjait, és nagyon érdekes, hogy tehát tényleg olyan meseszerű nevek is vannak, Vérgőz király, ez lett egyenlő, vagy a Hihi király, és az jutott eszembe, hogy ilyen sztorik valahol már a Münchhausen báró meséi, hát még akár a János Vitézt is ide vehetjük, annak a szürrealizmusát Jankovics Marcell megjelenítette, vagy a Gulliver történetnek a szintén egy ilyen álomszerű, szürreális, bizarr világát, ahol törpék, óriások és a nyihahák vannak. Tehát Lem egy olyan irodalmi közegbe érkezik meg ezzel, aminek azért van már talán múltja, és ilyen crossovernek mondanám akkor, mese és tudományos fantasztikum. Mert mégiscsak egy klasszikusának tartják a műfajnak. Összevonja a két dolgot. Igen, és ezzel nem csal, nincs csalás ebben. Nincs csalás. Maga a mese is egy értelmű, hogy science fiction, pontos egy elképzelés az embernek a gondolkodásából adódik, a hozzáállásából. Ő csak egy olyan köntösbe teszi az egészet, ami nem a mai valóságban történik, mint a mesék, és nem a régmúltban, hanem ugyanazok a királyok megjelennek a jövőbe, ugyanúgy viselkednek. A 3 királylánytól kezdve bármelyik ugyanúgy viselkedik a jövőbe, mint hogyha egy valódi mese lenne. Csak a konzekvenciák másak, és a mély gondolatok egészen másak lennél, mint mondjuk egy Gullivernél, aki valamit leírt, aztán utána nagyon nagy, hogy is, vagy Andersennél, aki igazán gyerekeknek szól. A Kiberiáda az nem gyerekeknek szól. A Kiberiáda kimaradt az emberi gondolkodást, hogy is mondjam, pointorozza ki. Tehát, mi a tanulsága a történeteknek? 1-2 esetleg említsél meg kérlek. Hát az első az, hogy nem mindig jól végződik a világ. A második az, hogy mindig úgy indul, hogy a gépek a tökéleteset keresik. Na most innen már jön az emberi gondolkodás, hogy mi az, hogy tökéletes. Ott kezdődik. Tehát olyan nincs. Ugye az emberi gondolkodás az ilyen alapokra épül, fogalmakra épül. Most a fogalmakból is alapvetően 2 van. Egyik gyakorlatilag az, hogy
olyan zárt fogalom, amit mindenki egyformán éget. Hogyha azt mondom, hogy asztal, azt mindenki tudja, hogy 4 lába van, egy lapja van, és azon esznek, vagy azon táncolnak, ugrálnak. De ha olyan fogalmat mondok, ami belülről nem meghatározható, akkor csak a tulajdonsági alapján lehet megítélni. Például szép, jó, szeretet, stb. Ezek az elvont fogalmak. Most ezek között játszik különbözőképpen, hogy különböző fogalmakat alkot, tele van a könyv. Zsírújak fogalmakat alkot, és azokkal játszik, hogy azokkal mi történik. A másik pedig az, hogy a történeteket általában nagyítja és kicsinyíti. Tehát azt mondja, hogy az ember élet 100 év, vagy nem tudom, 130 év a újabb kutatások szerint, de ezek a gépek nem 100 évig, hanem 1000 évig élnek. Ugyanúgy megszületik, ugyanúgy meghal, letelik az 1000 év. De van olyan gép, aki mondjuk egy olyan sztori van benne, hogy van egy Automáté nevezetű robot, aki nagyon... Automáté? Igen. Aki nagyon magányos. Erre a tudó főnök, vagy a kapacitás, nem tudom melyik kitalálja azt, hogy akkor csinál neki egy társat. A társat ugye megépítik gyorsan. Az oldalbordáját, és belerakják a fülébe. És a fülébe különben ő a tanácsadó, és mindig csak jó tanácsot ad mindenkinek. És hát egyszer beteg lesz a gép, mert elkezd rozsdásodni, és azt mondja, ugorjál bele a vízbe. Hát miért? Hát mert jobb, hogyha elpusztulsz, mint hogyha szép rozsdásain szét fogsz 1000 év alatt megsemmisülni. Azt mondja, de hát én nem akarok. Azt mondja, azért nem, mert rosszul gondolkozol. Mi lesz velem? Én kérlek szépen, aki 30 000 évig, 50 000 évig, vagy sokkal tovább, én milyen társ nélkül leszek a füledben, amikor te már nem is leszel, nem is létezel. Tehát megnagyítja ezeket a dolgokat. Nem lennék robot, megmondom őszintén. Hát nem. Forduljunk rá itt a nagy dolgokra, szerintem ezek a legfontosabb, amikor lemet feldolgozzák. Ugye itt 2 példát akarnék említeni, és aztán te is mondd a kedvenc témádat, jó. Ne hagyd magad. Egyik a Solaris, amit ugye 2 is feldolgoztak, igen. És a Pierce kapitány kalandjai. Természetesen ez az utóbbi a magyar, ugye a lengyel-magyar barátsággal tekintettel. Igen. Hát egyébként én ezt megvettem díszdobozos változatban, ugye ezt inkább a filmekből ismertük meg, mert gyerekkorunkban, vagy én akkor nem is tudom hány éves voltam, ilyen kezdő tinédzser, akkor ez marha nagy sztori volt, ezek a videótrükkök, de ott is állandóan megjelent az, hogy ezekben nincs akció. Akkor megnéztük az Alpha bázist, az csak akció volt. És a díszletek. Tehát a science fiction film, a science fiction történet, az a körberakottságtól, a körülményektől, a háttértől, az alapoktól izgalmas, nem pedig a párbeszédektől, nem pedig, és ugye Lemnél nem egészen így van. Állandóan moralizál, filozofál, ahogy mondtad. Állandóan filozofál, és keresi tulajdonképpen az ész határait, keresi a világmindenség határait, és keresi a bölcsesség határait, és meg is határozza. Ugye a világmindenségre azt mondja az egyik robot, hogy a világmindenség végtelen. Ez ugye természetes, de határolt. Nem határtalan. Tehát magyarán határtalanság határolt. A határtalanság határolt. Hogyan? Ezt légy szíves fejleszteni. Például egy gömböt képzelj el. A gömbnek bármelyik pontja végtelen, bármelyikbe el tudsz menni, bármelyikbe, de ugyanaz fogsz visszatérni, mert a gömbnek van egy határa. Tehát a világmindenséget is így tartja meg, hogy tehát ezeket... Azt hittem a belső végtelenségről, nem, az a kedvencem. Nem, a tudományos dolgokat, meg a filozófiát, meg a főképp a fizikát behozza ebbe a rendszerbe, hát, és ebből tudós volt, és ebből indul ki, tehát azokat próbálja állandóan feldolgozni és összerakni. Hogy mit gondolsz a Solarisról, ahol ugye hát egy kifejezetten misztikus szituációt állít a középpontba, azt, hogy az elhunytak az űrtávol végtelenjében valahol meglepik az űrhajóst, és itt ugye az első verzióban nagyon érdekes, hogy hát tehát akkor ezt mégiscsak ugye a Tarkovsky csinálta meg először, és utána, ha jól ejtem a nevét, a Soderbergh, aki ugye George Clooney-t hívta igen. be főszereplőnek. Itt a szovjet verzióban mindenki várta, hogy esetleg a rendszerrel kapcsolatban ilyen burkolt utalásokat, vagy valamit, de nem, végig maradnak az űrkutatás problematikájánál, és aztán belemennek abban, hogy a fickónak föl kell menni a főhősnek az űrállomásra, mert ott valahogy megbolondultak az űrhajósok, és mikor fölér, hát ott én most a filmes élményeim alapján mondom, de megvan könyvben is, azt hiszem, hogy ott számon kéri tőlük, hogy mi ez a káosz, itt a tiszta dzsuva, ilyen koszol az űrállomáson, és akkor mondják, hogy jó, hát majd te is meglátod, mikor megtapasztalod, akkor már nem így fogsz beszélni, de mit? És akkor ott is jönnek tehát visszaköszön egy korábbi, és hölgy,
ez benne az érdekes, hogy a hölgy, aki, tehát egy ilyen kísértett történet is valahol, vagy a csuda tudja. Itt szerinted mire gondolt, nem tudom, mennyire szereted a Solaris-t? Nagyon régen láttam, nagyon-nagyon régen. Gyerekkoromban én átfutottam rajta, mert az Lemisek, a Kiberiáda azért maradt meg, mert Beverly méget. Tehát olyan mély gondolatokat tartalmazott, de ugyanakkor abban az időszakban volt a korszakomnak a nagy könyvei, a Szálakok készkére, akkor később mentem mondjuk a Kerouacnak az úton, tehát én olvastam tovább, és akkor tovább olvastam könyveket, és egyszer csak előjött, ugye 1000 év után a Kiberiáda, mint amit melsőként ugye bennem ragadt, úgyhogy azért emlékszem ennyire. Amúgy a sci-fi filmeket én elfelejtettem, nagyon csak nem igazán emlékszem is, rá. Hogyha olvastad, nem? Olvastam, de nagyon-nagyon régen. De hogy akkor annyit mondj kérlek, hogy tehát itt ebben hogy belekeveredik más, ez nem is kérdés, tehát például az, hogy még akár a szerelem kérdése is, tehát a férfiban nem nyugszik le a szerelem, pedig elvesztette a hölgyet. Tehát Lemnek itt egész érdekes területekre nyílik ki a fantáziája, és hogy látod ezt a történetet, a Solaris-t, hogy tulajdonképpen itt már tényleg csak megalázóan van ott egy űrállomás, kit érdekel. Ez lehetne a tajgán is egy tanyaközpont, vagy nem tudom, egy vasüzem is a városban, ahol megtörténnek ezek a fura dolgok. Ez hasonló mondjuk a Strugatsky-éknál, amit írtak a Stalkerba, hogy hát ott aztán az, hogy idegen jött le, hát az századlagos. Jó, nem tudunk akkor többet kipréselni Solarisban, mert nincs olyan. Nem igazán, mert én nagyon-nagyon halványan emlékszem rá. A Pierce kapitány... Arra is halványan emlékszem rá. Lemtől nincsen nekem más igazán, amit gondoltam, meggyötörlek ezzel a kettővel. Nem vagyok egy sci-fi őrült, amennyire szeretem a de Lem rajongó. Valamilyen nem Lem, Kiberiáda rajongó. És amennyire szeretem a filozófiát, meg a bölcsességeket. Két különböző verzió van. Most mind a kettőnknek itt van mellettünk a könyv, és nekem, nem is tudom melyik lehet a régebbi, ugye az Európa kiadó ezt többször kiadta. Nagyon népszerű lett, ugye, ahogy mentünk előre az időben, nem is tudom, ez tök érdekes lenne egyszer kikutatni, hogy a magyar irodalom történetbe, akár úgy is, hogy fordítások szerint hogyan érkezett meg a tudományos fantasztikus irodalom. Én gyanítom, hogy már a Verne Gyula az alap, az jó alap volt, és ott emlékszem a nagymamáéknál ilyen egész komoly múlt század elejé kiadások alapján ilyen nagyon kemény, fedeles, meg teli volt ezekkel a jellegzetes ilyen grafikákkal illusztrált könyvek, de érdekes lenne ezt kikutatni. Valószínűleg Lem az ugye hallottuk most, hogy inkább a 70-es évektől rabolta el a magyar olvasók szívét joggal. Csak annyit tennék hozzá, meg egy alapvető kérdés, hogy mi az, hogy sci-fi, mi az, hogy tudományos fantasztikus irodalom, igen. Ha így veszük, akkor ugye Vernét egyértelműen annak tartjuk. Elképzeléseket, abszolút ideákat fogalmazott meg ő is, az ősatja is belevetett a jövőbe. De hogyha ugyanezt társadalomkritikai szempontból nézzük, akkor ott van a hatalmas magyar író, a Szatmári Sándornak a Kazuhiniája, ami egy elbújtatott munka, de tulajdonképpen 100-szor többet vázol fel a társadalomnak. A hidegkő és behinekő, hogy miért van az, hogy kétféle embertípus, és miért ölik egymást, és miért gyilkolják egymást. És hogy ki a kétféle embertípus? Tök mindegy. Nem a kelet-nyugat, hanem nem. Egyik a köröket szereti, másik a háromszöghöz ragaszkodik. És ez a ok, csak az én az egyiket szeretem, ő a másikat, kérlek szépen. Fradi Dózsa, hatalmas ellenségekhez és viharos történetekhez nyúl emiatt az egész emberiséget. És ugye ebben mondja azt, hogy amelyik megerősödik, ugye erősebb kutya csinál valamit, akkor ő próbálja beszívni másikba a magát, azt ugye átalakítja, próbál egy jólétet létrehozni, és amikor nagyon nagy jólét van, akkor ugye a jóléten a utódok, azok megszokták a jólétet, és ők már nem érdeklik őket annyira, úgyhogy ők el kell elindulnak egy másik irányba. Tehát az egész emberiségnek a történetét egy ilyen hullámzó dologként fogja fel, hogy egyszer fenn, egyszer len. És lenni is az nagyon megjelenik ez a dolog, hogy nincs állandóság, hanem csak változás van. Ezt tulajdonképpen már társadalomtudomány, vagy politika is lehet akár, mert mostanában is állandóan erről beszélünk, hogy ezt múltkor hallottam egy tök jó összefoglalót, hogy általában az emberiség története, vagy a politika története mindig ugyanarról szól, tehát persze ez most Lemtől kicsit távol áll, az elit szeretne irányítani valamilyen módon a tömegeket. Pontosan egy fantasztikus irodalomban olvastam, nagyon jól megfogalmazza, a társadalom tulajdonképpen az úgy működik, hogy 3 rétegből áll. Nem horizontális, hanem vertikális. Van az alsó réteg,
van a középréteg, és van a felső réteg. A felső réteg minden áron ott akar maradni. A középréteg fel akar jutni, az alsó réteget még mindenki letolja. És örül, hogy nem. Hogy szeretnélek behozni a saját utcádba, ezt még a saját utcádban, már mondtad az elején, hogy a mesterséges intelligenciáról is beszéljünk, hogy kapcsolódik le, és a mai napokban, a mai időszakban nagyon népszerű közbeszéd téma a mesterséges intelligencia. Hát ez egy nagyon érdekes kérdés. Ugye itt avval kéne megfogalmazni, mi az intelligencia. Mert a mesterséges már nem beszél. Nem csak az intelligencia, egyáltalán mi az. A mesterséges az, hogy ember állította elő. Tehát nem magától alakult ki, nem egy evolúció lévén jött létre, mármint egy természetes evolúció lévén, hanem az ember alakította ki. De mi az, hogy intelligencia? Nagyon nagy kérdés. Tehát ott kéne megfogalmazni a dolgokat, avval kezdődik. Hát vagyunk-e annyira intelligensek? Igen. Most ugye a mesterséges intelligenciát azért kedvelem, vagy azért szeretek róla nézelődni, mert én a 80-as években a szakdolgozatomat ebből írtam. Akkor még nem volt mesterséges intelligencia, hanem volt hálózati rendszerek, neurohálózat. Újra bemutatom Nelhiből Gábort, hangszergyűjtő és mesterséges intelligencia kutató. Nem. Tévedés volt, nagyon érdekelt a téma, számítógépek, ugye le kellett adni egy dolgozatot gyorsan, hát mi volt akkor? Elolvastam egy csomó amerikai szakcikket, aztán abból megírtam, hogy mi a neurohálózat. Majd kössük összelemmel. Összekötjük. Bocsánat. Össze fogjuk kötni. Aztán a lényeg a következő, hogy a mesterséges intelligencia nagyon egyszerű dolog. Tehát nagyon egyszerű, képzeljünk egy nézetrajzot, egy hálózatot, ami ugye négyzetes, és annak a találkozási pontjait nevezzük el nóduszoknak. Minek? Nóduszoknak, pontoknak. Na most ezek a pontok, ezek változik a nagysága. Hogyha rávetítünk egy képet egy sima négyzetre, gyakorlatilag akkor ugye kirajzolódik a kör, amit rávetítünk, vagy egy négyszög, ahol rávetítünk, ott árnyék van, ahol árnyék van, ott valamilyen technikai folyamat alapján súlyok alakulnak ki, és ezek a súlyok ott maradnak. Gábor, én nagyon rossz jegyeket szereztem matekból és ilyen reáltárgyakból. Már elvesztettem a vonalat, gondoljunk a hallgatókra, akik esetleg... Azt akarom mondani, hogy ezt a képfelismerésnek az anyaga, alapja. Na most a neuronhálózatok régen nagyon kevés neuronból álltak, a mostani hálózatok viszont már sok ezer hálón keresztül kapcsolnak egymáshoz, az egész hálózatkutatás létezik. És ez odáig jutott, hogy most már gyakorlatilag lehet zenét csinálni, lehet képeket csinálni neuronhálózatok alapján működő számítógéppel. De az egésznek mi a lényege? Itt mindig vitatjuk az intelligenciát, meg a bölcsességet. Ugye tehát a mesterséges intelligencia az jelen pillanatban, az én véleményem szerint az nem több, mint egy eszköz. Semmivel se több. Semmi köze a humánumhoz, semmi köze az elképzelésekhez, az emberiséghez. Az egy eszköz. Mondjuk a vaskalapács valamikor szintén mesterséges intelligencia volt a fakoláshoz képest. Vagy ne beszéljünk a gőzgépről, meg egyéb találmányokról. A lényeg az, hogy az embernek törekvése az, hogy lerövidítse a távolságot, lerövidítse az időt, és azáltal munkát spóroljon meg. Vagyis ellustul. Tanárról jelentkezem. Az azért egyedi tulajdonsága a mesterséges intelligenciának, mint eszköznek, ahogy mondtad, ellentétben a vaskalapáccsal szerintem, hogy önállóságra képes. Ezt már évekkel a mostani mesterséges intelligencia forradalom előtt hallottuk, hogy olyan számítógépeken dolgoznak a szakemberek, hogy a számítógép önmagát fejlesztenek, kell mindig nekik. Most már ugye a programok szintjén is van olyan, hogy maga a program esetleg módosít sok mindent, és itt ugye, amikor már gépekbe fogalmazzák fizikai megjelenésbe, ott is ez esetleg megjelent. Tehát a vaskalapács nem tudja magát fejleszteni. Egészen konkrét példát mondok. Egy ismerősen megkért... Kialakult a vita. Ismerősen megkért, hogy egy adatbázisból, mert sok ezer adat van, csinálják egy úgynevezett szerektet, válogassak le bizonyos adatokat. Hát ez egy jó nagy munka, ez ilyen skripteket, tehát le kell írni ilyen kis program részleteket, és abból lehet leválogatni azokat az adatokat, azokat lehet kinyerni, amiket éppen akarsz. Lusta voltam. Beírtam a ChatGPT-be, hogy írjál nekem egy programot, így és így és így, megadtam a paramétereket, és csináld meg ezt a feladatot. 3 percen belül, vagy 2 percen belül ott volt a kezemben az egész program leírás. Baromira megörültem, elküldtem az ismerősömnek. Ismerősöm visszaküldte, sorry, nem jó. Elkezdtem kutatni, mi hiba. Minden jó volt a leírt scriptben. Tehát én végig gondoltam, az minden jó volt. Aztán végén kiderült, igen, hogy csak egy dolgot vagy 2 dolgot nem írtam bele, hogy milyen platformon fusson, és milyen adatbázis kezelje.
Tehát egy általános nyelvi programot kaptam, nyelvből egy másik nyelvre fordította, de azt a specifikumot nem adta meg. Ebből következik, hogy a mesterséges intelligencia az én véleményem szerint a mai napig nem fejleszt. Hülye kérdésre, hülye választ. Viszont ha jól teszed fel a kérdést, akkor nagyon gyorsan és pontosan válaszol rá. Igen, az emberi tényező mindig belejátszik, most visszakanyarodok az óriásműhöz, Pierce kapitányhoz, ahol azt hiszem az egyik részben, és annyira banális volt, hogy azt hiszem egy kenyérpirító okozta az űrhajóban azt a problémát, és a korabeli magyar zseniális színészek ezt eljátszották úgy azokban az érdekes kezeslábas jersey ruhákban, azokkal a digitális, ilyen blue box technikás megoldásokkal. Lem foglalkozik a mesterséges intelligenciával. Most már kérlek, vald meg. Tulajdonképpen igen. Mi a sztori, amikor ezzel foglalkozik? Keresi az intelligenciát. A mesterségesen? Mindegy, hogy mi az intelligenciát keresi. De ugye itt a mesterséges az ember által létrehozott. Ember által létrehozott. Az ember, hát tulajdonképpen... Van erre neki... Van, hogy ne van. Mesterséges intelligencia például van egy gép, semmi nincsen keze, nincsen lába, csak egy gömb az egész, és semmi más nem csinál, csak gondolkodik. És ez a gép tulajdonképpen a gondolkodásával mindent megteremt körülötte, de gyakorlatilag nem történik semmi, mert csak saját magán belül van, tehát képes fejlődni, képes átgondolni dolgokat, képes létrehozni víziókat, és képes mindent megoldani, de csak is saját magán belül. Na most ugye erre van, ugye hát innentől kezdődik a filozófiai része, hogy intelligencia. Kicsit sajnos ki kell térnem, csak egy pár mondat erejéig, hogyha megengeded. Parancsolj! Egyáltalán mi az, hogy intelligencia, mi az, hogy tudat? Ugye hát általában az emberek gondolkodásuk, főképp a nagyvallásokról beszélek, a nagyvallásoknál azt mondják, hogy van test és van lélek. Test és lélek. Igen, ezt mindenki elfogadja, főképp a keresztény vallások, nem mindenki elfogadja azt, hogy az embernek van egy teste, porból leszel, porrá leszel, de a lelked felszáll a mennyekbe, ez egy dolog. A hinduk egy kicsikét tovább lépnek ebbe a dologba, azt mondják, hogy 3 dolog van. Ugye van egy test, van egy tudat, és a tudat fölött van gyakorlatilag még egy jellemző, ami a bölcsesség. Tehát 3 dolog. Szerintem a jungi analízis is így. Tehát ott az ego, a személyiség, ezt valahogy múlva hallottam, hogy a személyiség, az nincs benne a magzatban. Így van. Ezt egy nagyon híres podcaster és influencer mondta, nem mondom a nevét, de nagyon kedvelem őt, és ő mondja, mikor megszületünk, és hogy fejlődünk, akkor rakódik rá az ego. Rétegekként rakódik rá. Úgyhogy ezt már így felfedeztük. Én visszautalnék, akkor előbb még megvolt ez. Jó, bocsánat. Visszatérve Lemhez, akkor hadd mondjam. A Lem ezt nagyon pontosan megfogalmazza. Ugye ő valahol szerintem hindu filozófiákat olvasott, de azt mondja, hogy van a test, teljesen elhanyagolható, hogy az vasból van, rozsdás, kőből, márványból, minden lényegtelen. Van a testnek a tudata. Itt most robotokról beszélünk. Van a testnek a tudata. A tudata pedig a alapvető tudati funkciókat alkalmazza. Most mik az alapvető tudati funkciók? Ugye hát a biztonságérzés, a gyarapodás. Itt most nem az anyagi gyarapodásról beszélek, hanem mindent összeszedni, többet információt begyűjteni, avval együtt gyarapodni. Ugyanilyen dolog, hogy hogyha ez összegyűlik, akkor nagyon fontos a tudati dolog, az akció. Akcióba kell lépni, valamit kell csinálni. És ezt a tudat határozza meg, illetve hogyha ma akciók vagyunk, és társas lények vagyunk, akkor a megosztás. Ez is egy tudati funkció, akkor képtelenek vagyunk megosztani, mert különben magunknak semmit nem ér. És Lem tulajdonképpen lehova a konzekvenciát, hogy a tudat ez egy alsóbrendi dolog a bölcsességnél. Ez, ami nekem nagyon szimpatikus volt az egyik meséjében, mert a bölcsességnek 2 funkciója van. Tehát 3, de egyik az alapvető, az, hogy felismeri a helyzetet. Ezt nevezhetjük intelligenciának, és a bölcsességnek 2 része van, egyik a pozitív, másik a negatív. Tehát a bölcsesség 3 dologban. Egyik felismeri a helyzetet, a másik akciót képez valamiért, tehát valamit meg kell csinálni, ugyanakkor a ellentéte pedig az, hogy valamit nem szabad megcsinálni. És ezt Lem gyönyörűen leírja egy regényébe, hogy tulajdonképpen mi a intelligencia. Hát ha belegondolunk, akkor ez a intelligencia, és nem a mesterséges intelligencia. Itt a gépek egyelőre nem tartanak. És jelenleg, amíg nincsen egyéni humán gondolkodás, mondjuk is érzésviláguk, addig a gépek csak eszközök. Beszéltünk arról, most ez már az árszó lassan, hogy ironizál, Lem ezekben egy picit kifigurázza magát azt a fantáziát,
hogy mondjuk például fölénk kerekednek a robotok, vagy a robotok hogy érzelgősködnek, és szerintem egyik legjobb példa, most már beugrott, ez a Douglas Adams-féle regényfolyam, ez a Galaxis úti Galauz topposoknak. Ezt se hagyjuk ki, és annak van egy híres központi jelenete, ez a filmben is, ugye földolgozták, ezt most már hát már a vendéglátóiparban is halljuk, hogy van ilyen, hogy 42-es étterem, és akkor vagy az egyik, a Watch My Dying zenekarnak is ez egy ilyen logója, a 42, nekem is van ilyen pólom tőlük, és ott ez egy híres jelenet, mese. Valamikor a távoli időben, amikor létezett egy gigantikus nagy, hát gondolom valami, és mutatják a filmben egy ilyen piramis nagyságú számítógép, egy ilyen bugyuta gyerekfeje van, valahogy ilyen gyerek monitor feje, és a nép összegyűlt elé, és megkérdezte, mi az élet értelme? És azt mondta, megmondom, csak várjatok. Eltelt 10 000 év, majd megint összehívta a népet, hát kihalt nem tudom hány nemzedék, és azt mondta, megvan. És akkor mindenki izgat, mert apáról fiúra szállt, hogy ez meg fogja mondani. Igen, mi az élet értelme? Odahajl a mikrofonhoz, 42. Tehát és ezzel azt akarja talán Adams mondani nekünk, a sztori szerzője, hogy a számítógép egészen máshogy látja. Csomó olyan téma van, amit az ember a legfontosabbnak tart, hogy mondjuk gyermeke szülessen, vagy hogy egy nővel szerelembe legyen, vagy hogyan éli meg, maradjunk ennél, az erotikus életét, hogyan élje meg az Istennel való kapcsolatát, a filozófia, és ott az absztrakt részre gondolok. Mindezt a gépek, a robotok, a mesterséges intelligencia nem tudja. Ő egyesek, nullák, most így tanuljuk, aztán persze lehet, hogy ez is majd módosul, de hát innen üdvözöljük Neumann Jánosékat. Tehát, hogy két teljesen olyan, mint a két faj lenne, de a számítógép végül is egy olyan faj, ami nem faj. De úgy viseltetnek ezekben a regényekben, itt ugye a Lem az robotokat ír, ugye a fejezet főcíme, és megpróbálok gyorsan odalapozni. Itt az, hogy amit a robotok mesélnek. Ez a nagy főcím, ebben van nem tudom, egy olyan jó tucat történet, és a második a Kiberiáda rész. Tehát záró gondolatnak kérlek fogalmazd meg, hogy ha van kedved, de ha nincs, akkor mondj bármit, hogy a Lem az végül is hova helyezi a robotokat, vagy akár a mesterséges intelligenciát, kell-e ez nekünk? Záró gondolatnak egy kicsit eltérnék, megfogalmazom. Parancsolj. Lem ez egy csodálatos könyv. Aki nem olvasta, ugye nem tudja, miről beszélgetünk. Ezért javaslom. A mai világban 2 dolog fontos, legalábbis úgy néz ki. Egyik a telefonunkban levő Google, az én drágaságom a telefon, Google, vagy pedig információáramlás, a másik pedig a Mastercard. Mind a 2 egy helyre szorult vissza, minden visszafordult ide a telefonba. Kérem, pötyögjék be a Google-ba, hogy Kiberiáda, és találnak 2 darab 92-es rádiójátékot. Meg kell hallgatni. Ez az árszó. Nagyon jó, nagyon szépen köszönöm. Találkozunk a következő adásban, remélhetőleg hasonló ellenpontozásokkal. Köszönjük a figyelmet!